Guinness rekordra készülnek a kertvárosiak. Előzetesként ovisok ültettek fűszernövényeket. Konferenciát rendeztek a zenei nevelésről. Fontos, mit közvetít az előadó művész. Újjáéleszti ugró és sprinter szakágát a PVSK. Várják a fiatal atlétákat. Köszöntöm nézőinket, önök a Pécs TV híradóját látják május 6-án pénteken. Tartsanak velünk! Négy óra alatt mintegy 14 ezer fűszerpalántát kell elültetni a kertvárosban május 13-án egy Guinness rekord kísérlet keretében. Egy kis bemelegítésként a fűszer ünnephez csatlakozva a kertvárosi óvodások fűszernövényeket ültettek a Berek sétányon pénteken. Az Enyez utcai óvodások lelkesen ültetik a fűszernövény palántákat a Berek sétányon. Azt mutatják meg a járókelőknek, hogy a panelek között is kinevelhető egy fűszerkert. Ők már egyébként edzenek a május 13-ai virágültetési Guinness rekord kísérletre. Számukra mindennek nevelő értéke is van. Nagyon fontosnak tartjuk a környezeti nevelést. Most pályáztunk a Zöld Óvoda cím elérésére első alkalommal, de évek óta részt veszünk a városnak minden olyan programjába, ahol fontosnak tartják a fásítást, virágosítást. Nagyon sok fát elültettünk már az Aldi környéken, Maléterpál utcába, és a gyerekeket is arra neveljük, hogy folyamatosan a környezetüket gondozzák, ápolják. A mindennapi életünket ez szövi át. A pécsi fűszerünnep hagyománya szerint tavasszal Pécs több pontján, így kertvárosban is, illatos fűszernövényeket ültetnek azért, hogy azok megfűszerezzék a város levegőjét, ezáltal erősítve a város mediterrán hangulatát. A tavalyi évben ezzel párhuzamosan elindítottuk a Virágos Kertváros programot is, aminek során megháromszoroztuk a kertvárosban a virágágyásoknak a számát. Ezt azért tesszük, hogy a kertváros, ami nevével ellentétben köztudottan Magyarország egyik legnagyobb lakótelepe, az valóban egy kicsit ilyen kertes hangulatot kapjon, egy kicsit otthonosabb legyen. Idén viszont egy nagy álmot szeretnének megvalósítani, mégpedig azt, hogyha egy óra alatt 14 ezer virágpalántát ültetnek, akkor az Guinness rekordnak számít. Fölvettük már a kapcsolatot a londoni Guinness szövetséggel. Jövő héten az egyik megbízottjuk Olaszországból fog Pécsre érkezni azért, hogy leellenőrizze a hivatalos Guinness rekord kísérletünket, aminek során eddigi információink szerint 1300 óvodás, kisiskolás, középiskolás, idős, fogyatékkal élő és itt lakó közös összefogásával el tudjuk ültetni ezt a több mint 14 ezer virágot. Ez pedig hivatalosan is Guinness rekordnak számít, ami a Földön először kertvárosban valósul meg. Ezért sok az érdeklődő önkéntes. A virágágyások előkészítése megkezdődött, ha minden sikerül, elmondható, hogy kertváros a Guinness rekorder városrész. Az ültetés napja május 13-a péntek délelőtt 10 órától 11 óráig. A pécsi polgármesteri kabinettiroda közleményben tudatta a Pécs Holding ZRT éléről közös megegyezéssel távozik Barna Béla. A Pécs Holding ZRT vezérigazgatója csütörtökön megállapodott Páva Zsolttal Pécs polgármesterével arról, hogy május 31-i hatállyal közös megegyezéssel megszünteti munkaviszonyát a társaságnál. A munkaviszony megszüntetését a pécsi városi közgyűlés hagyja jóvá a későbbiekben. Barna Béla élt a polgármester által felkínált azon lehetőséggel, hogy a továbbiakban egyedi projektekben tanácsadóként dolgozhasson, közölte a polgármesteri kabinettiroda. A vezérigazgatói teendőket ideiglenesen Sándor Zsolt, a Tettyeforrásház ZRT vezérigazgatója látja majd el, jelenlegi megbízatása mellett díjazás nélkül június 1-től. Új vezérigazgató megválasztásáról a későbbiekben dönt a város közgyűlése. A következő időszakban további strukturális átalakítások miatt új vezetőt kérnek fel a cég irányítására. Zenei nevelés fontosságáról tartottak országos tudományos konferenciát Pécsett a Kodály Központban. Kiemelték az előadó művészet közvetítő erejét, mely a kulturális alapellátás keretében kell megvalósuljon. A tanácskozást a Magyar Szimfonikus Zenekarok Szövetsége rendezte.
Hoppál Péter szerint a kulturális alapellátás missziója az értékek harca, amelyben a szakmai műhelyeknek és az államnak össze kell kapaszkodniuk, hogy visszacsábítsák az embereket az értékes kultúrához. Szerinte a kereskedelmi média rontja a kulturális igényességet. Nem mindegy, milyen generáció veszi át a zenei kulturális stafétabotot, kik használják majd a Kodály központot. Ha nem foglalkozunk azzal napról napra, néha sziszifusznak tűnő munkával, hogy a művészeti nevelés pedagógiai hátterét hasonlóan a könyvtárpedagógia megújulásához, meg a múzeumpedagógia megújulásához, amely lehetővé tette azt, hogy például ilyen kampányokkal, mint a Múzeumok Éjszakája, sokkal több embert érjünk el a múzeumi tárlatokkal, mint amennyit egyébként standard módon látogatóként regisztrálunk az év folyamán. Ilyen brilliáns új módszertani eszközökkel kell az előadó művészeti területnek is a maga közönségéhez kinyitni a kapukat, és kimenni értük az ország minden pontjára, és behívni őket a koncerttermekbe. Kérlelhetetlenül meg kell próbálni minden magyar állampolgár számára minőségi kultúrát adni, mert a kultúra felemel, életminőséget javít, tette hozzá az államtitkár. A zenei nevelés Magyarországon az előadó művészet közvetítésével a Kulturális Alapellátás keretében című konferenciát a Magyar Szimfonikus Zenekarok Szövetsége rendezte. Kovács Géza elnök azt mondta, a zenei nevelés számukra kettős célú. Az egyik a tapasztalat, a tudás átadása. A másik meg egy pőre praktikus megfontolás, hogy legyen közönségünk jövőre is, meg 10 év múlva, meg 20 év múlva is. Ez természetesen leegyszerűsített definíciója az edukációnak, ugye? De ennél sokkal többről van szó. Arról, hogy mi egy kincset birtoklunk, mi remek művekkel dolgozunk napra nap, és mi tudjuk, hogy ezek a remek művek nemesebbé teszik az embert, segítik a gondolkodást. Továbbá fontos, hogy a szimfonikus zenekarok számára biztosítani tudják 10-20 év múlva is az értő közönséget. Vendégünk a stúdióban Nagy Csaba, Baranya megyei közgyűlés elnöke, illetve a harmadik Orfői hegyi verseny rendezőbizottságának tagja. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Egy újabb érdekes autóversenyt rendeznek Orfőn. Pécsen is sokan imádják ezt a sportágot, ezt a technikai sportágat. Szerintem sokan fognak kilátogatni, de pontosan mi ez a hegyi verseny? Hiszen régen volt már itt ilyen. Évekkel, sok-sok évvel ezelőtt volt ez a hegyi verseny itt Pécset, illetve a Mecsekbe. Illetve talán még azt érdemes elmondani, hogy országosan is szünetelt ez a versenysorozat, és tulajdonképpen az MNAS-ben a szakági igazgató keresett meg minket azzal, hogy próbáljuk meg újraindítani a hegyi versenyt, hegyi versenysorozatot, hiszen Magyarországon most már sok-sok év óta tart egy szünet. Mindeközben a Mecsekben ez a harmadik Orfői hegyi verseny lesz, de egyébként a 48. ilyen típusú verseny. Úgyhogy ebben az évben az Orfői hegyi versennyel indul az országos sorozat, és a második hely az pedig Parácsvár lesz, ahol már az aszfaltozási munkálatok mennek. Azt kell tudni róla, hogy ez a verseny a Kincses-Baranya Fesztivál keretében belül kerül majd megrendezésre. Ezen a hétvégén szombat és vasárnap kerülnek sor a felfutásokra, hogy laikusok szokták volt nevezni ezt a versenyszakágat, de ezzel párhuzamosan zajlódik majd egy futófesztivál, egy sárkányhajófesztivál, illetve a Baranyai Értéktárnak a különböző kulturális és gasztrokulturális programja, úgyhogy azt gondolom, aki Orfűre kilátogat, az egy igen vegyes olyan rendezvényen tud részt venni, ahol az életnek nagyon sok szeletével meg tud ismerkedni. Visszatérve még a hegyi versenyre, ez mennyiben más, gondolok itt gépjárművekre, esetleg versenyzőkre, mennyiben más, mint például egy rali verseny? Mit várhatnak a nézők? Azt kell tudni, hogy ez egy 4200 méter hosszúságú pálya, aminek a szintemelkedése kb. 100 méter fölötti szintet ér el. Minden nap lesz két edzésfutam és két versenyfutam, és naponként fognak összetett eredmények alapján hirdetni győztest. Tulajdonképpen ez egy nagyon speciális szakága a gyorsasági autósportnak, hiszen nagyon precízen kell vezetni az autót, nagyon nagy tudással, nagyon nagy sebességekkel, hiszen közel 8,5 km alatt kell két felfutásból eldönteni azt, hogy ki lesz a nyertes. Ez egy nagyon kemény versenyág, sokan nem is szeretik, hiszen hibázásra gyakorlatilag nincsen lehetőség és mód.
pályaversenyautókkal szoktak ezeken a versenyeken elindulni, de most a szövetség megpróbálja azokat az autóversenyzőket is egy kicsit átcsábítani erre a szakágra, akik mondjuk raliban versenyeznek, hiszen ők is elindulhatnak. Sőt, én azt gondolom, hogy az amatőröknek is a nagyon nagy lehetőséget biztosít, hiszen a marbosoknak, illetve a sprinteseknek 25%-os kedvezménnyel lehet nevezni, illetve a szlalom versenyzőket is szeretettel fogadják a rendezők. Úgyhogy azt gondolom, hogy nagyon sokszínű lesz az autópark, nagyon sokszínű pilótákkal, és nagyon izgalmas versenyt és látványos versenyt lehet majd látni Orfűn. Ma éppen bemutattak ott egy versenyautót, az nagyjából, hogyha nézőknek el akarjuk így mondani, Forma 1-es autóra emlékeztet legalábbis egy külsőre, a Kasznia. Ilyen autók is lesznek, és azon kívül rendes rally autók, illetve hát az amatőr versenyzőknek a saját otthon tuningolt gépjárműveik, jól értem? Igen. Nagyon-nagyon vegyes lesz a kép, hiszen az az autó, amit Orfűn most bemutattunk, az egy 400 kilós autó, tehát ez egy nagyon könnyű autó, miközben közel 250 lóerős, tehát ő biztos, hogy ezeken a pályákon bőven 200 km per óra sebesség felett is fog közlekedni, úgyhogy reményünk szerint tényleg nagyon vegyes lesz a kép az autók vonatkozásában, nagyon érdekes autókat lehet majd látni, olyan autókat, amit más versenysportágokban itt Pécs környékén nem lehet látni, és nem titkolt célunk az, hogy egy vagy két éven belül ismét megpróbálunk majd EB futamot rendezni itt a meccsekbe Pécsen. Ehhez mondjuk az is kell majd, hogy a Szentkuti remeteréti pályát teljes egészében felújítsuk. Remélem erre is lesz majd anyagi forrás, hiszen a város turizmusának szempontjából azt gondolom, hogy nagyon fontos és jó tenne, hogyha ez a hegyi verseny itt EB színvonalon mondjuk két év múlva megrendezésre kerülhet. Május 27-től 29-ig tartják ezt a hegyi versenyt. Belépős vagy a nézők, hogy vehetnek részt ezen az eseményen? Rendkívül nagy költsége van egy ilyen verseny rendezésének. Bőven meghaladja a 10 millió forintot, úgyhogy lesz egy elég szerény áron, mert kétnapos belépő, ami 1500 forintba fog kerülni. Mindenkit kérünk, hogy ha lehet, akkor vegye meg ezeket a jegyeket, hiszen ezek az összegek biztosítják azt, hogy a versenyzők ezeket a felfutásokat biztonságos körülmények között meg tudják valósítani. Én azt gondolom, hogy két napra 1500 forint nem is kevés, de talán nem is sok, és azt a szórakozást, amit nyújtanak ezek a pilóták és az autók, biztos majd megéri. Igen, és hát emellett ott lesz a fesztivál is, ahol különböző programokkal találkozhatnak a pécsiek, baranyaiak, úgyhogy mindenképp megéri Orfűre kilátogatni a pécsek egyik kedvenc szabadidős terepére. Én nagyon szépen köszönöm, hogy a vendégünk volt, és nagy izgalommal várjuk ezt a versenyt, ezt a fesztivált. Szeretettel várunk mindenkit a Kincses Baranya Fesztiválon. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen. Apák könyve prózában, zenében, szombaton a Kodály Központban. Vámos Miklós, Gerendes Péter és Fekete Kovács Kornél a színpadon neves pécsi családok apái és gyermekei portrébeszélgetésen vesznek részt. A Pannonfilharmonikusok képzeletbeli utazásra invitál az apák világába. Több művészeti ágat segítségül hívva járják körbe a család főszerepét. Délután 2-kor filmvetítéssel kezdődik a program. A Kramer kontra Kramer című Oscar-díjas alkotás felidézi az apaság szépségeit és nehézségeit. A vetítés a Kodály Központ nagy termében zajlik, a belépés ingyenes. 4-kor portrébeszélgetések, 6-kor élő koncert Gerendás Péterrel, melyben közreműködik Fekete Kovács Kornél. Az ő hangszerelésében első alkalommal elhangzó dalok szövegeit olyan alkotók jegyzik, mint Faludi György, Fodor Ákos, Bródi János, Bereményi Géza vagy Karafiát Orsolya. A megyei rendőrfőkapitányság tájékoztatása alapján ideiglenes forgalomkorlátozás lesz május 7-én 7 óra 30 perctől 18 óráig a Pécsről Mária gyűdre tartó gyalogos zarándoklat miatt. A járműforgalom elől május 7-én 7 óra 30 perc és 14 óra között a következő útvonalakat zárják le időszakosan, illetve szakaszosan az utak menetirány szerinti jobboldali forgalmi sávjában, valamint 40 km per órás sebességkorlátozást vezetnek be. Pécs, hát a Sztárai Mihály út, 58-as számú főközlekedési út, Mária Gyüdi bekötő út, Mária Gyűd, Arany János utca.
A PVSK atlétikai szakosztálya újra éleszti ugró és sprinter szakágát. A gyerekek toborzására és az edzői teendők ellátására Vadász Kittit kérték fel. Az új edző jelenleg is aktív versenyző, két szenior fedett pályás Európa-bajnoki bronzérmet és egy világbajnoki ezüstérmet nyert magasugrásban a közelmúltban. Öt sportolóval kezdte meg az edzéseket a PVSK ugró és sprinter szakága. A csütörtöki tréningről azonban ki betegség, ki pedig sportorvosi vizsgálat miatt hiányzott. A fiatalokkal Vadász Kitti foglalkozik, aki tavaly egy szenior fedett pályás EB bronzérmet és egy világbajnoki ezüstérmet szerzett magasugrásban. Az idei fedett pályás szezont is jól zárta. Az OB-n ott első lettem, 160 centit ugrottam, és rá két hétre volt az Európa-bajnokságot, pedig harmadik helyet szereztem meg, ott 158 cm sikerült. A PVSK célja, hogy újra országos bajnok és helyezett ugrói és sprinterei legyenek az egyesületnek. A PVSK felkért, hogy vegyem át az ugró és sprinter csoportot, és ennek a felkérésnek nagy örömmel tettem eleget, úgyhogy most itt toborozzuk a fiatalokat, illetve akik már eddig is sportoltak, ők ugye hozzám kerülnek, akik az atlétika ezen ágát csinálják, és továbbra is várjuk a fiataloknak a jelentkezését, akik szeretnék az atlétikát, szeretnek futni, ugrani, dobni, bármit. Az ugró és sprinter csoportban junior és ifjúsági korú sportolók vannak, de bárkit, akinek kedve van az atlétikához, várnak a PVSK pályára. A Jobbik javaslata alapján jelentősen szigorodni fognak a pályázati szabályok a sporttámogatások igénylésekor, jelentette be Fogarasi Gábor önkormányzati képviselő, a Népjóléti és Sportbizottság alelnöke. A továbbiakban írásbeli nyilatkozatot is kell tennie minden egyesületnek arról, hogy nem rendelkeznek adósságokkal, állt a Jobbik javaslatában, melyet nemrég a városvezetés is elfogadott. Híradónk végén főbb témáink még egyszer, röviden. Guinness rekordra készülnek a kertvárosiak. Előzetesként ovisok ültettek fűszernövényeket. Konferenciát rendeztek a zenei nevelésről. Fontos, mit közvetít az előadó művész. Újjáéleszti ugró és sprinter szakágát a PVSK. Várják a fiatal atlétákat. Önök a Pécs TV híradóját látták, munkatársaim nevében is kellemes hétvégét kívánok, viszontlátásra, minden jót!